Itt Tóth Kálmán, a Puskás és az Aranycsapat diadalai könyv szerzője. Ebben a videóban látni fogjuk az Aranycsapatot színesben, először ezen a standard képen, később pedig a felállósorban, a Wembley stadionban, az angol-magyar 6-3-as győzelem előtt. 1950-es években a fotográfia fekete-fehér volt, 1970-es években kezdett a színes fotográfia elterjedni, és már 1980-as években dominálta a piacot, a fotográfia piacot. Ezért csak úgy tudjuk a Aranycsapatot színesben látni, ha grafikus művészek befestik a fekete-fehér képeket, és ez történt a következő képekkel, a grafikus művészek munkájának az eredménye. Itt látjuk az Aranycsapatot, ez a standard kép a angol-magyar meccsel kapcsolatos, de ez nem Londonban készült. Ez Párizsban készült a Renault meccs előtt. A Renault-val játszott az Aranycsapat egy edző mérkőzést. 5000-en voltak, 18-1 lett az eredménye, ez feldobta az Aranycsapat hangulatát, mert az előző meccsen Stockholmban a svéd válogatott ellen csak 2-2 döntetlen tudtak elérni. Laurent Buzanski, aki néhány hete hunyt el, Hidegkúti, Kocsis, Zakariás, Cibor, Bozsik, Budai, Lantos, Puskás, a foci génius, és Grosics. Ezen a képen beszínezett látjuk Buzanskit, amint a labdát védi egy német csatár ellen, ez a berni döntőben, az a Nyugat-Németország elleni döntőben készült ez a felvétel. Ez pedig Laurent, itt látjuk Hidegkútit, és itt pedig kicsiben, de felismerhető Kocsis. Ez Puskás Ferenc első hivatalos válogatott képe, 1945-ben készült, szintén beszínezett, eredeti fekete-fehér. Az Ausztria elleni meccsen lépett először pályára. Az a Fradi stadionban volt, két meccs volt, az első meccs és a második meccs, a visszavágó, 5-2 Magyarország nyert, és Puskás a 12. percben lőtte élete első válogatott gólját. Szusza Ferenc két gólt rúgott ugyanezen a meccsen. Ez 49-es kép, itt van Szusza Ferenc, 24-szeres válogatott, középen pedig Csikar Sándor Károly, nemrégen hunyt el, szintén úgy, ahogy Buzanski. 75-szörös válogatott, bár őt nem tekintjük az Aranycsapat tagjának, de sokszor játszott a válogatottban. Ez pedig Sebes Guszti, a szövetségi kapitány. Ez egy nagyon érdekes, ritka felvétel. Itt látjuk Puskást Palotással. Palotás csatára volt, és a tagja volt az Aranycsapatnak, mely megnyerte a döntőt a jugók ellen Helsinkiben 1952-ben. Ez a kép Helsinkiben készült. Palotást
tekintették az aranycsapat 12. tagjának. Persze ezért a helyért egy Szepesi György is versenyzett, néha azt mondjuk, hogy Szepesi György volt az aranycsapat 12. tagja. Hidegkúti az öltözőben csókolgatja három gólos csukáit Londonban. Az a meccs, amely Puskás első válogatott meccse volt, ugyancsak Szepesi első hivatalos rádióközvetítése volt a Magyar Rádióban. Itt Pelével látjuk, Pelét láttam játszani többször New Yorkban, mikor a New Yorki csapathoz szerződött, azért, hogy beindítsa a focit Amerikában is. Az aranycsapat a londoni győzelem után, Magyarország-Anglia 6-3, Puskás, ez a nyugati pályaudvaron van a fogadtatás, Hidegkúti, Lantos és Budai. Ki hitte volna, hogy 7 hónappal ezután a diadalmas aranycsapat tagjai szégyenben fognak bújva hazajönni Magyarországra, és szinte kis forradalom fog kitörni Budapesten, mert elvesztették a döntőt Nyugat-Németországnak 3-2-re Bernben az 1954-es VB-n. És itt van egy új csodálatos kép. Egy művészt vettem fel, hogy beszínezze ezt a képet, ez a sor a Wembley stadionban a angol 6-3 előtt. Itt látjuk, kinagyítom. Puskás. Ha ránézünk erre a képre, láthatjuk a hatalmas bal combját, ahonnan a bal bombák eredtek. Grosics, Lóránt, ő volt a legmagasabb tagja az aranycsapatnak, Hidegkúti, Buzánszki, Lantos, Zakariás, Cibor, Bozsik, Budai és Kocsis. Megpróbálom még egyszer kinagyítani egy kicsit. És visszamegyünk a soron. Budai fehér védőt tett a zöldre, úgyis védte a lábait, ugyanúgy, mint Puskás, erős védelmet tett a lábaira, az aranylábakot, különösen az aranybalt kellett védeni, és itt van Puskás Ferenc, a foci génius, Puskás öcsi a népszerű neve, Grosics, a fekete párduc. Az aranycsapat színesbe, olyan, mintha ott lennék a Wembley stadionba. Teljesen új dimenzió a fekete-fehér képen kívül. Ezzel búcsúzom. Köszönöm kedves figyelmüket, itt Tóth Kálmán, az Aranycsapat könyv szerzője.